Sziasztok, Mancsi 17 vagyok, ez egy túlélő map. Itt van velünk Takidoki, meg Mogyi. És akkor el is kezdenénk a mappot, úgyhogy menjünk be. Na, Mogyi a bizzuk, olvassál mi van a főéve. Írjad, köszönjük. Na. Na, mama. Jó játékot. Igen. Hát többen játszom, ja. Úgy olvasod. Na, vegyük ki a cuccot. Na, azt, go. Kiment te? Na, én megyek előre. Kicsit beaggódtam. Na, menjünk. Nem tudunk bemenni. Van kulcs. Hát, ez eltűnt, úgyhogy valakinek kéne hozni egy kulcsot. De sajnos nincsen itt, úgyhogy keessünk. Hát, hogy lábában nincsen. Na. Múgy itt vált valamit. Na. Akkor menjünk be, megtalálta a kulcsot. Miért ebben? Akkor szervisszük. Na, menjünk. Ó, munket tovább menni. Munket tovább menni szerintetek. Ó, van itt egy izé, megnézzük ezt. Át tudtok ti menni? Akkor van egy kis... Hops. Sorry. Mindegy. Hát akkor megnézzük ezt, meg ezt. Nem. Na, mama, te jössz. Húzz vissza, ez nem jó. Mogyi, te vagy. Bízunk benned. Hát, akkor. Várjunk csak, ha csak nem így. Ó. Na, megvan. Na. El kell menni. Tiétek át a többi. Na. Most kijön utánam, mama, te jössz utánam. Vársz egy kart. Na most mindegy. Na, menjünk már. Na. Szegény Mogyi. Na, menjünk. Várjuk meg a Mogyit. Jó van. Na, menjünk arra. Megvan az út. Na. Nyom meg a gombot. Ez mi volt? Gyorsaság. Hoppá, ezt elbasztuk. Mogyi. Tudod mi a dolgod, úgyhogy... Na. Na, Mogyi, ne húzulj. Na, Mogyi. Pótoljad el. Akkor mindegy, elmegyek odáig. Hú vagy. Menj, Mogyi. Hoppá. Na. Nézzük.
Tudom, hogy ugrott. Nem baj. Hát... ezt nem tudom, hogy kéne megcsinálni. Most sportod. Menj ki belőlem. Na. Maradj itt, mama. Nem tudok kijönni. Bocsánat, Taki. Na. Na. Mogyi, pótolja. Aj, nem igaz. Megint meg fogok dugani, ne! Megdugok. Istenem. Hát ez kurva nehéz map. Taki mondta, mert egy kicsit hak, nem tudom mi. Na. Akkor el kell menni. Oda pótolnátok. Baszd meg! Pótoljátok? Basszom. Hogy a faszba esik én a bővé? Mondj még egyszer. Sajnos nem is fogok mozogni. Na. Nézzük. Óvatosan! Mi a fönt van? Na, Mogyi. Na, ugorj! Na. Na, azt mondja. Pénz! Na. Na, az jó. Mondjuk körbe akkor. Na. Itt az idő a búcsúskodásra. Búcsúzzunk el. Sziasztok! Na. Sziasztok akkor. Mama,